Jó estét kívánok, a Bonyhádi Sportcsarnokból jelentkezünk. A Bonyhádi BKSL NB1B-s kosárlabda csapatának a vásárhelyi kosársulia ellenfele, őket látja vendégül a Bonyhád gárdája. Már volt egy találkozó az elmúlt fordulóban, akkor simán nyert a Vásárhely, méghozzá 72-67-re. Tehát azt jelenti, 5 ponttal nyert hazai pályán a Vásárhely, így a Bonyhád gárdájának legalább 6 ponttal kell nyerni, hogy a középszakaszban a 2-1 ellen tovább jusson, és előrébb végezzen, mint a Vásárhely. Most a Vásárhely csapatában Vas Péter, Cibere Zoltán, Mócsai Milán, Kelemen Balázs és Varga Dániel kezdett. Az első bonyhai támadásból Kovács Balázs szép betörés követően szerzett 2 pontot, most is övé a labda, indítja Baki Sanyit, és Baki 2 pontosával 4 0-ra meglép a Bonyhádi gárda. Nagyon-nagyon kéne ez a győzelem a Bonyhádnak az önbecsülés miatt is, hisz 2-szeres bajnokként fogadta most a Vásárhely csapatát. Egy nagyon szép blokk Kovács Balázs részéről, kicsit kérdően néz Vas Péter vissza, aki a csapat kapitánya, hogy esetleg lehetett volna egy fújást is eszközölni, de nem tették meg a játékvezetők. Baki Sanyi, Baki egy dobócsát követően viszi el a labdát, és teszi Kovács Balázsnak, és Kovács Balázs második dupláját szerezvén 6-0-ra meglép a Bonyhád gárdája. Cibere, Vas, Cibere újabb 3 pontos kísérlete, és nálunk a labdát Pap Péter húzza le, egy betörés, egy személyhiba, azonnal lendül Mócsai Milán keze a magasba, ezzel is jelezvén, hogy nehogy véletlenül még jó legyen a kosár, ami esetleg beúlhat, hogy előbb szabálytalankodott, így csak büntető következhet, de nem is esett be a kosárba, így büntetővonal mögül következünk, de előtte egy időkérés, mivel dr. Elek András a vezetőedző a Vásárhely csapatánál időt kért. Akkor nálunk Pap Péter az ítélet végrehajtó büntetővonal mögül. Az első szépen kivezetve értékesíti. Neki is megvan az első pontja. És íme a második találata. Indul az újabb. De jó kis letámadás volt. Illing Laci piszkált oda. Ezáltal az ő kezéről került ki az oldalvonon túlra a labda, úgyhogy ismételten támadhat pár másodpercet. Egész pályán ott maradunk is. Próbálunk labdát szerezni. Nem volt személyhiba, szerencsére. Érkezik a labdáért Mócsai, ő fog betörni. Elemeli szépen a előtte tornyosuló kezek erdeje mellett. És egy személyhiba még hozzá, ahogy láttam a játékvezető intést, Tömösvári Máté húzhatta az első hibáját, Mócsai viszont az első kínálkozó lehetőségét kihasználva értékesítés az első, majd a második kijön. Ki az, aki legelőször eszmél? Sajnos Tömösvári kezéről kicsusszant a labda. Ismét támad a Vásárhely. Kinek? Ott a centerben Vas. Akár lépés is lehetett volna fújni. Egy nagyon szép továbbtett labda, középtávoli tempó jön le, és Kovács Balázs Tépire lepattant Kovács Balázs, beleáll mindjárt 3-asba. Balázsnak nagyon megy. 7. pontja. 11-1. Varga Dániel kezéből egy pillanatra kipördül Bakival szemben, és egy indítást beakadályunk, 4 másodperc.
és sajnos az utolsó pillanatban elengedett kényszerű dobás a Bonyhádi gyűrűbe landol Mócsai Milán részéről. Eddig csak ő szerzett pontot a vendégek oldalán. Yiling ott hagyja az 5 védőt egy gyönyörű megállás követően, és beáll egy nagyon közeli 2 pontosra, és azt értékesíti is. Vas. És sima az ígyszer, és közben egy személyhiba. Kovács Balázs értetlenkedik? Nem. Sajnos Tömösvári Máté. Második személyhibája, és még nem telt el 3,5 perc. Az egyik meghatározó emberünk és centerünk, Tömösvári Máté második hibáját. Követően 2+1 volt, és Vas Péter is már a 3 pontos. 13-6. Pap. Tömösvári Máté nem tudtam begyűjteni a labdát. Legalább annyit elért, hogy kényszerű helyzetből a visszahúzott labda az oldalvonalon túl landolt. Csere hazai oldalon. Az imént említett 2 személyhiba lévén Tömösvári kénytelen elhagyni a pályát. Helyettesítésére érkezik Hegedűs. Baki, Hegedűs ott van, Hegedűs elvállalja, nem elindul. Új, de nagy labda lett volna Kovács Balázsnak, egy picikét ment az induló játékos mögé a játékszer. Úgyhogy a Hódmezővásárhely indíthatja útjára megint a labdát egy támadás erejéig. Virt Ádám a labdája kicsit csínbe ment, úgyhogy ezt majdnem le is állítottuk, de aztán indul az újabb vásárhelyi roham. Vas, Varga szépen megcsinál magának a dobóhelyzetet, aztán Kovács Balázs kicsit későn indult el a labda, és a visszahúzott labda az még jó lett volna, de ahogy láttam, a lábával rálépett a vonalra, így ismételten a vásárhely következhet. Vas bűvöli a labdát, elengedi egy középtávolit. Baki szerez labdát, Yiling szépen bemegy ballal, elvállalja, és veszekednek. Mócsai Milán mondja, hogy sokkal előbb kellett volna felvenni a labdát. Mindez Yiling Lacit nem érdekli, ő elvállalta és ballal behelyezte a pincérdobást a vendéggyűrűbe. És Kelemen Balázs kapja az áldást Mócsaitól egyfolytában, hogy hol kellett volna megállítani a támadást. Mócsai viszont egyfolytában magyaráz a játékvezetőknek, kiknek a nevével még tartozom: Sabáli László, Reisz Péter és Németh Sándor. Közben akkor könyveljük el Yillingnek a következő 5. találatát, és 16-6. Virt. És egy nagyon szép dobás. Nagyon jó ütembe kapta Kelemen Balázs, és a sima dobóhelyzetet, a 3 pontos szépen kihasználva Bonyhádi gyűrűbe juttatta sűjeszti a labdát. Yilling, itt a válasz lehetősége, és egy picikét röviden. Viszont Baki későn eszmélt, és nem ment a labdáért, szerintem meg tudta volna szerezni. Leforgatják a másik oldal, egy egész messzi távoli 3-as, és kiérezte, lepattan a labda, és lépéshiba. Mócsai Milán volt, akinek beszorult a labda, és közben próbált lépni. A lépés is sikerült, be is fújták a játékvezetők. Pap. Becsapdázzák, de ezt sikerült tovább tenni. Baki nem vállalta le elsőre, aztán második. Új, de szépen csinálta. Baki Sanyi utána lepasszolja a Hegedűsnek, és Hegedűs 2 keze közt sajnos átlavírozik a labda valahogy. És egy Baki hiba. Lőkezzel lendülhet magasba, ez a csapatunk 3. hibája lesz, ha jól látom. A vendégeknél 2
az elkövetett hibák száma, a csapatot nézzük. Ott a csapdázás a másik oldalon is sajnos nem sikerült. Varga kiteszik, újabb 3-as, és most Pavlovics volt, aki ezt a gyűrűnkbe juttatta. Kovács Balázs, Pap, Kovács indul el 1-1-be, az tenné föl a labdát, de esélyesen volt, mert a dobás közben keresztbe verték. Kovács Balázs a büntető vonalról ismételte is érkezik vissza a pályára Vas. Csapat kapitánya biztosan megkapta az instrukciókat, hogy mit kéne játszani a bonyhádi támadások ellenében. És Kovács Balázs 2 büntetőjét nézhetjük meg. Balázs még eddig nem tévesztett a mai nap folyamán, itt a 8. pontja. És immár a 9. is a vendége gyűrűje, 18-12. Szépen zár el Vas, és indul el a 2-2-t követően a gyűrű fele. Lekígyóznak, ott van a tiszta dobópozíció. Ki a gyűrűből, Hegedűs nem enged lehetőséget sem a légtérbe, hogy valaki labdát szerezzen szépen, ellentmondást nem tűrően szerzi meg a lepattanót. Yiling leteszi Vasnak, Vas 3 pontosan. Bocsánat, Pap Péter. Pap Péter is az 5. pontját szorgoskodja össze, ismételten 9 pont a különbség. Virt dobása rövid, Yiling, és indíthatja Bakit. Baki kénytelen megállni, okosan megáll, mert kiszorított helyzetbe került a hosszú labdát követően. Yiling próbálkozhat ismételten. Ott a 2-2, tovább pöcköli Hegedűs a labdát, de már elmozdult a helyéről. Baki Sanyi nem is tehetett róla. Ezáltal hol térbe ment a labda, nem is lehetett begyűjteni. Virt Ádám. Pillanatra megnyílt előtte az út, ott maradt Vas. Hova pattogott a labda, aztán végül is Kovács Balázs gyűjtötte be. Yiling Laci áll be 3-as, ugyanolyan rövid, mint az imént, és Hegedűs nyújtózkodik, de nem sikerül összekaparni a labdát. Itt egy gyönyörű hosszú indítás. Hegedűs nem ment vissza a védekezésbe, most kapja vissza a labdát, elől maradt. És Hegedűs Attila 2 pontosával ismételten 10-en túl van a Bonyhád, most pontosan 11 a különbség. 23-12-nél könyveljük a Hegedűs első pontjait. És azt is el kell könyveljük, hogy egy személyhiba bonyhádi oldalon és egy nagyon jó teljesítményt követően Pap és Kovács Balázs kap egy cseppnyi pihenőt. A hazai oldalon érkezik Adebayo és Gébert Zsolti. Adebayonak meg kell tanulni, hogy nem szabad fautolni, nagyon könnyelműen veszi a fautokat. Ez egy jó labdaszerzés. Baki szerzett labdát. És Yiling próbálja meg a lábak sűrűjébe áttenni a labdát, tehát ez Halvas életet. Ötlet volt, ennek megfelelően kapunk egy zsákolást. Hegedűs. Baki indul el 1-1-be, aztán megcsúszik. Baki értetlenül néz, hogy mi történt, aztán közben egy személyhiba, 5-ös számmal az imént bonyhádi gyűrűbe találó Pavlovics kapott személyhibát, közben csere a vendég oldalon, 11-essel érkezik Kismolnár Zoltán. Ő fogja majd Adebayot fogni, Hegedűs ott maradt 1-1-ben, meg fogja oldani? Elindul, nem tudja, aztán egy tempó
hátrafele ugorva, de nem is hajthatta végre jól, mert kis fautot követően Vas Péter keze lendülhetett a magasba, és a dobás közben volt az elkövetett személyi hiba. Hegedűs Attila 2 büntetőjét követően jöhet majd a vendégegyüttes. Az elsőt kicsit hosszúra méretezi Hegedűs. És a második már a helyén van. Visszább léptünk az egész pályás letámadásból, de azért ott maradunk zavarni, de lehessen könnyen felhozni a labdát. Yiling próbálkozik a labdaszerzésre, egyedül kevés lesz, főleg ha még segítenek a vendégeknek, és ki fogja kapni? 14-es Yiling Laci. Mivel mindkét csapat kilépett a bónuszból, már mindenki büntetővonalról következhet. Elég laposan engedte el ezt Virt Ádám, ennek megfelelően ki is pattant a gyűrűből. Második azonban már a helyén. Gébert indul el. Aj, de szépen megemelte és fektette be, zúzta a palánkról. 26-15. És egy nagyon könnyű kosarat kapunk pillanatok alatt. Varga Dániel lépett meg a bal oldalon, és egy nagyon könnyű 2 pontost helyezett a Bonyhádi gyűrűbe. Hegedűs. Gébert ismételten. Yiling egy dobócsel, aztán lelép. Gébert, nem volt üteme ennek a dobásnak. Siába igyekszik a labdát megszerezni. Bakisanyi nem fért oda a jól védekező, jól fedező játékos mellett a labdához. 8 másodperc. Vas Péter. 2 másodperc. Adebayo elemeli a labdát egészen messziről. És marad az imént beállított 26-17 az első negyedet követően. Metal World 2003, ahol az acél életre kell. A váltott labda birtoklás révén a Bonyhád Gárda kezdheti a második negyedet. 9 pontos előnyünk birtokában nyugodtan játszhatunk. Most egyébként is nagyon szép bejátszás. Gébert lögybölte be. Kovács Balázs fantasztikusan játszik a mai találkozón, már is 11 pontnál tart, és eddig nem hagyott ki semmit. Cibere egy nagyon szép kettessel mutatkozik be, neki is az első pontjai. Yiling, Kovács Balázs, Gébert, Somogyfoki próbál meg betörni. Adebayo 3-as, kicsit hosszúra sikeredik. Nem igazán kellett volna ezt szerintem elvállalni. És ne fautolj! Hát ez biztos volt. Ahogy Adebayo érkezett olyan lendülettel, hogy nem tudta megállítani a lendületét. Varga, Kelemen, Cibere, Pavlovics, és végül is Varga is hozzáértett mindenki. Leérte a labdát, Vas egy nagy labdát próbált meg oda passzolni.
Varga Dánielhez azonban jól érkezett vissza Adebayo, és az ő lábáról perdült ki a labda. Vas. Egy szépen bemutatott dobócserre elugrott Adebayo, és már is a második személyhibája. Iling hagyja a játékteret, irányító poszton fog szerepelni én szerintem most Pap Péter. Ő védekezik Kelemenen. Kelemen szépen elindul az alapvonal fel, jó volt a védekezés, és mit fújtak vajon, mit fújtak? Somogyfoki Szabolcs, akinek mindkét kezem fönn volt a magasba, állítólag ő követte el a személyhibát. Kettő dobás lesz. 16-os alkó Kelemen Balázs a büntető vonal mögül folytathatja. Íme az első. Eredményesen végrehajtott kísérlete, jön a második. Azt egy kicsit túlemelte, és Somogyfoki Szabi tépi le a labdát. Pap. Gébert. Kovács Balázs. Kovács Ábel a hármasra. Kovács Balázs, amit elenged, az is jó. És közben még 21-essel kap egy személyhibát Varga Dániel. A lepattanóért folytathatott harcban szerintem, vagy azt követően valami történhetett. Közben könyveljük el Kovács Balázs 14. találatát. Újabb személyhiba, méghozzá aztán, ahogy látom, Pap. Igen, Pap Peti nem bírt magával is, gyorsan törlesztett. Ott maradunk egész pályán, de ahhoz föl kéne érjen Gébert is. Egészen tisztán nem látom ennek az egész pályás letámadásnak a lényegét, mert nem próbáljuk csapdába becsalni a játékosokat, és egy újabb személyhiba lesz. Tízes, Adebayo harmadik hibája. 3 perc alatt összehozott 3 személyhibát, amitől féltem bekövetkezett. Osztiemi Adebayo már is a kispadon találja magát a 3 támadás alatt elkövetett személyhibákat követően. És a legnagyobb gond az, hogy már 2 perc alatt megvan az 5 személyhibája Bonyhád csapatának. Kiléptünk a bónuszból, minden dobás lesz, és már is 10 pontot csökken az iménti előnyünk. És ez is most már csak 9, mivel mindkét büntetőjét kihasználta Cibere Zoltán. Pap. Kovács. Új, de megemelte sajnos. Baki Sanyi eldöntött, hogy ezt el fogja dobni, és el is dobta sajnos. Csak de lépéshiba volt. Egy nagyon szép egyéni támadást követően Pavlovics Vuk 7. pontját gyűjti be, és nincs más választás a Rutkai Petinek, mint hogy kikéri az idejét. 31-24-re módosul ezzel az állás, és nem telt el 2,5 perc a második negyedből. Nagy nehezen visszaszivárogtak a pályára a csapatok, és ismét a Bonyhád vezetett támadást, de csak 7 pont a különbség. Mint említettem, legalább 6 ponttal kell nyerni ezt a találkozót. Baki viszont addig mérgesítették, idegesítették, még beleáll a következőbe, és mindenféle teketória nélkül. És Somogyfoki helyére pattant vissza a labda, aki egy kicsit elszúnyókálta most.
két magas emberrel, beérkezett Tömösvári is, és területvédekezéssel próbálkozunk. Rövid dobást követően már lejárt a támadóidő, így Pap hozhatja fel a labdát ismételten. Somogyfoki, Kovács Balázs külön őrzőt kapott most Pavlovics személyébe. Baki újabb nem kísérletlen találata, látszik Sanyinak egy kicsit bele kell lendülnie, és ez most már 3 pontos volt. Egy pillanat alatt más mutat az eredményezőtábla, 36-24. Kinek lehet passzolni, kérdezi Varga Dániel. Egy rövid horogdobást követően Kovács Balázs szerez újabb lepattanót. Kíváncsi leszek Kovács indexére, hogy mit mutat majd. Egy nagyon nagy labda Somogyfoki Szabitól Tömösvárinak. Tömösvári Máté is megszerzi első 2 pontját, és egy pillanat alatt egy 7-0-ás rohamot követően nincs más választása Elek Andrásnak, a vezetőedzőnek a Vásárhely részéről, mint hogy kikérni az idejét és rendbe tenni a csapat a védekezését. Végül is akkor Vas Péter vállalta magára a vendégeknél a labda játékba hozatalát, ő hozza fel a labdát, segítséggel Virt Ádámmal. Virt megint a labdával, és egy majdnem labdaszerzés Kovács Balázs részéről, de el is annyit megért, hogy 5 másodperci támadó ideje maradt a vendégeknek. Egy 3 pontos, és Kovács Balázs ma ellenállhatatlan, és mindenben része van, a lepattanóban, az asszisztokban, a pontgyűjtésben, mindenben. Oly szépéget hozzápattant a labda gyűrűhöz, ezáltal átugrott a Baki Sanyi kezét, és Baki majdnem... milyen fújás volt ez. Ismételten a büntető vonal mögül szorgoskodott a vásárhelyi csapat, méghozzá Cibere Zoltán. És az elsőt. És a másodikat is értékesítvén, 6 pontig jutott már el, és 12-re olvasztja az iménti 14 pontos különbséget. Vas. Becsapdázzák, igen, de érkezik Tömösvári. Baki Sanyi ismételten egy 3 pontosabb kísérletezik. Somogyfoki, Kovács Balázs végül is, Somogyfoki nagyon szépen szerzett labdát. Gyönyörűen fogta meg a pozíciót, majd ad egy nagy labdát Bakinak. Baki Sanyi is 9 pontnál már. Egy nagyon szép betörést követően Cibere Zoltán 8. találatát csodálhattuk meg, 40-28. Pap. Kovács Balázs. Kovács Balázs újabb kísérlete, első hibája azt hiszem Kovács Balázsnak ezzel a találkozón, de ennél is nagyon jó kísérlet volt Pap. Tömösvári Máté ballal meg fogja oldani, és Tömösvári egyszer elindul, és van lehetősége, akkor ezt kihasználja. Olyannyira, hogy még egy büntetőre jogosult Tömösvári Máté 42 pontnál jár már a Bonyhád Gárda, és még mindig vissza a 4 perc 20 másodperc ebből a negyedből. És csere, Somogyfoki Szabi hegedűs. Csere. Somogyfoki hasznosan nagyon jó játszott. 2-3 olyan asszisztot adott, hogy csodájára lehetett járni. Virt a labdával. Virt Varga, Vegi Varga kapja vissza, és Máté mellett egy könnyű
2 pontos hoz össze Dömösvári. Hegedűs Bakinak, és Baki 11. pontja. Baki és Kovács Balázs félelmetes dobó teljesítményt nyújt a mai találkozón. Már régen várjuk tőlük ezeket a jó perceket. 3-2-es zónába, alakuló zónába védekezik most a Bonyhák, 8 másodperc támadó ideje van a vendégeknek. Egy távoli 3 pontos lejön, és Hegedűs nagyon szépen a hosszú csápjaival kinyúlt, és Pavlovics Vukkot sapkázza vissza, és az indulást már nem bírták elviselni a vendégek, egy személyhiba, ő nekik még csak a harmadik. Mint említettem, nekünk már másfél perccel a negyed kezdet előtt meg volt az 5 személyhibánk. 3-20 van még ebből a negyedből a félidőig, és egy nagyon rossz labda Baki részéről, viszont annyi esze volt, hogy nem szabálytalankodott, egy lépéshiba még hozzá. A vendégeknél jól vette észre a játékvezetés. Egy kicsit előbb lépett, mint ahogy a labdát leütötte volna. 44-30-nál Kovács Balázs, Hegedűs, Dömösvári első nem sikerült összegye, másodszorra, majd aztán harmadszorra a vendégek gyűrűjébe juttatja a labdát, és egy törlés. Érkeznek a Mányoki utánpótlás kosaras fiúk. Reisz Péter játékvezető elégedett a teljesítményükkel, úgyhogy útjára indítja még egyszer a labdát. Egy nagyon tiszta pozíció, de rá is lépett a vonalról, nem lett volna 3 pontos, de már is indul a Bonyhádi ellentámadás. Pap. És Dömösvárihoz nem jutott el a labda, mert kilábalták. Kovács Balázs sajnos nem tudta összedni a labdát. Jó volt a vendégvédekezés, hogy eldobott labdát követően Hegedűs a levegő ura, ő gyűjti be a labdát, Pap Péter. És előrébb tolták a védekezésüket a vendégek. Virt Ádám személyhibáját követően már indult is a cserepad felé. És nem csak csere lesz ebből, hanem egy időkérés is. 2-28-al a félidő lefújását megelőzően 16 ponttal 46-30 arányba vezet a Bonyhád gárdája. Illing Laci érkezett vissza, és egyből kézbe veheti a labdát egy bedobás erejéig legalább. Pap mutatja, jöjjön fel forgatni, de mondta Illing, hogy csak maradjál ott, és old meg a dolgodat, és Dömösvári viszont ott maradt egy sima 3 pontoson, ő is most már elkezdte a pontgyártást, már is 9-nél jár, 49-30. Itt a válasz a másik oldalon, Hegedűs labdaszerzése, Illing. Nem sikerült be gyűrni a labdát Hegedűsnek. Egy nagyon szép dobócsát követően szép mozdulattal Cibere Zoltán 10. pontja. Illing. Kovács Balázs. Dömösvári nagyon szépen egy leforgós félhoroggal próbálkozott, de micsoda blokk Hegedűs részéről. Hát ezeket tudja. Élményszámba mennek a blokkolásai. És Vas Péter is bemutatja, hogy jó keze van. Egy nagyon nehéz dobást követően az alapvonalról szerez újabb 2 pontot, 34-49. Együttes személyhiba még hozzá. A 4-es, 14-es, 15-ös. Viszont a váltott labdabirtoklás révén azért marad nálunk a labda. Hegedűs, 1 perc 7 másodperc.
Yiling. Mekkora labda. Hegedűs. Kovács Balázstól micsoda asszisztot kapott. Nem kéne, ott hagyjuk, hogy eldobálja a labdákat. Nagyon jó keze van, 10 pontig jutó Sziberez Zoltánnak. És Hegedűs sikertelen blokkját követően azt hiszem 3 büntető, igen, mutatja is a játékvezető, hogy 3 büntető következhet. Ez nem sok jót jelent a bonyhádi oldalon, eddig Cibere 4-ből 4-et behintett. Most azonban az első kimarad, van még lehetősége 2. Ez is kicsit rövid, de azért becsusszan a bonyhádi gyűrűbe. És az utolsó harmadik kísérlete már magabiztosan. Így 12 pontnál jár a jókezű játékos. Pappeti mutatja, mit kéne játszani. Elindul a figura, Hegedűs. Nincs kinek passzolnia, Papp. Yiling. Szorosabb a védekezés. Tövösvári. Pappeti. És az ott jó helyen van. Papp Péter második triplájával ő is 8 pont, és még 18 másodperc van vissza. Paulovics. És 6,4 másodperc, és Bonyhád gárdája támadhat. Yiling a labdával. Kovács Balázs. És kijön a labda. Kié lesz a lehetőség. Pappár nem tudta begyűjteni. 54-36 a félidő állása. Innen várjuk önöket vissza a második félidőre. Metal World 2003, ahol az acél életre kell. És akkor csapjunk bele a második félidő, a Bonyhád gárdája, a Tömösvári, Yiling, Hegedűs, Kovács Balázs és Papp Péter összeállításba kezdi. 18 pontos előnye birtokában nyugodtan, a szép játékra koncentrálva kosárlabdázhat a Bonyhád. Hegedűs pöccintje a labdát tovább Kovácsnak, Yiling szerzi meg a játékszert. Yiling Laci, Hegedűs, egyedi betörés, és egy támadó hiba, szépen eljátszott Mócsai Milán alakítás követően. Hegedűs Attila gyűjti be a második hibáját. Nem vállalt el tiszta dobóhelyzetet, és Tömösvári szerez újabb lepattanó. Yiling. Kovács Balázs, és Kovács Balázsral nincs mit tenni. 17. pontja Balázsnak. Nagyon jó teljesítményt nyújt. Egy szép fektetett dobás, a 9-es Mócsai Milán hajtotta végre ezt a tettet. Hegedűs, Yiling, Tömösvári ott marad. Meg kell állni, mert derekára kapott egyet. Azért könyveljük el Tömösvári 11. pontját is. Kelemen.
Kelemen, lehozták a sarokba Vasnak, és Vas Péter egy nagyon szép hármasával, ami a második imáron szépít az eredmény állását. Szibere letette a labdát, és ott maradt tiszta dobó pozícióba 16-ossal Kelemen Balázs. Szibere egy szép labdát, asszisztot juttatott el hozzá, és Kelemen Balázs azzal hálálta meg, hogy a kínálkozott sima 3 pontosát gyűrűbe juttatta. Iling, hatalmas a birkózásban Tömösvári oldalon. Kovács Balázs egy asszisztnak vagy dobásnak szánta, nem tudom, mert nagyon rövid volt dobásnak. Tömösvári megszerezte, lecsapott a labdára, és így a 13. pontját begyűjtve 61-44-re módosítja az eredményt. Kovács Balázs most egy lepattanót gyűjt be. Tömösvári nagy nehezen azért megszerzi a labdát, hegedűs. Iling vigyázna, hogy visszajátszás legyen belőle. Iling Laci, Varga Dániel kapott az órához, az arcához. Gondolom Iling Laci könyökével találkozhatott. Iling és Vas lesz, aki feltelti a kezét, ő gyűjtötte be a második hibáját. Iling. Tömösvári lép ki a labdáért. Iling kígyózik, próbál meg 1-1-be pozíciót kialakítani, leteszik Hegedűs, magasan kiemelt 3 pontosan. Azt jelzi, hogy ismételten 20 pont a különbség a két csapat között. Hegedűs is imáron 8 pontnál. Itt a válasz, és egy kicsit rövid. Hegedűs azonban elpiszkálja szépen a lepattanót, begyűjti Papnak, sikerül a passzolja. Iling. Most áll bele a 3-asba. Hetedik 3-asát dobta a Bonyhád gárdája. Úgy, de szépen csinálta ezt. Tömösvári viszont annyiból ügyes és volt, és sportszerű, hogy Mócsai Milánnak ütött oda. Viszont elkönyvelhetjük a 7. pontját Mócsainak. Hegedűs. Iling, mekkorát kapott. És nagy nehezen azért Reisz Péter befújta ezt a személyhibát. És végül is a 16-os Kelemen Balázs neve mellé kerül a személyhibát jelző gombóc itt az eredményjelző táblán is. És 2 büntető lesz, mert Ilinget dobás közben naprig tolták. Ez a gyönyörű dobáshoz nincs mit hozzátenni. Sőt, mindkettőt ugyanolyan pontosan értékesítette. Ott a letámadás, bravo! És a letámadás ellenszere a gyors kipasszolt labda, és elől van az üres ember. Pap. Tömösvári Máté egyedül harcol, és kap egy nagy sapkát. Utána kap egy személyhibát. És Tömösvári Máténak nem is kell visszamennie, hanem a cserepadon pihenheti ki a fáradalmait. Szibere.
bolondítja a bonyhádi védőket, aztán Vas Péter hűlt helyére passzol, ezáltal kikerül a labda az oldalvonalon túlra, viszont van arra ideje akkor a vendégek edzőjének, hogy időt kérjen. 69-48-nál a negyed felénél időkérés a vendég oldalon. Úgy látszik, több megbeszélni valója volt a Bonyhád gárdájának, mint a vendég vásárhelyi kosárlabda csapatának. Kicsit tovább tartott nálunk a időkérés, legalábbis időtartam. A Kovács Balázs, és ezt is milyen szépen elemelte két védekező kéz között. Kovács Balázs követi végig. A 9-es Mócsai Milán, közben kaptunk egy 3 pontost. Iring Laci 1-1-ben megveri gyors lábával mindkét előtte védekező játékost. Itt a 3 pontos ismételten, most viszont azonban nem igazán jött össze Ciberének. Pap. Ó, ide egy gyenge bejátszás volt, ívelt bejátszás, nem lehet ott. Schilling Laci szépen testre szorította kifele Ciberét, meg is kapta érte a megérdemelt büntetését. Személy szerint egy személyhibát, és a csapat viszont 2 büntetővel bűnhődhet. Már amennyiben Cibere Zoltán mindkettőt értékesíti, eddig 6-ból, illetve 7-ből 6-ot juttatott a bonyhádi gyűrűbe, most azonban romlik az átlaga tovább. Itt a 16. pontja, hogy meglegyen a páros és csere, az igen jó teljesítés, gyújtó Kovács Balázs hagyja el a játékteret, Hegedűs kapja vissza a labdát. Yiling 1-1-ben ott maradt, visszalép, és egy nagyon könnyűnek tűnő, de nehéz dobást helyez a vendég gyűrűjébe, és 12. pontját összeszorgoskodva. Cibere Zoltán azonban elvállalta mindjárt a 3 pontost az ellentámadásból. Marad a 21 pontos különbség, 73-52. Hegedűs. Pap, 6 másodperc. És Somogyfoki Szabolcs is bemutatkozik a mérkőzésen az első dobásából, egy 3 pontos. Jól lépett ki védekezésbe, aztán kap egy hatalmas blokkot megint Varga Dániel, és a szokásos kiosztója Hegedűs volt. Hegedűs szabályosan beledöngölte a parkettában a támadót. És Erik a másik oldalon 11-es számmal érkezik vissza a pályára Kismolnár Zoltán. A Bonyhád gárdája, jól tudom, a jövő hét folyamán Győrbe látogat, vagy azt követően, ha Honvéd együttese. Utolsó pillanatban elenged 3 pontossal, Virt Ádám is elhelyezi a névjegyét a 3 pontos dobók között. Hegedűs, aj, mekkora labda, és Somogyfoki nem tudja megszerezni sajnos. Kiperdül a kezéből a labda, indul az ellentámadás. De elkapta a hív Cibere Zoltánt, rendre dobálja a 3 pontosokat. Az imént beállt Gébert újabb 2 pontosával, az eddig legtöbb 23 pontos különbség alakult ki.
át a másik oldalra, le az alapvonal fele, szépen átvívelt labda Cibere, Cibere most nem vállalja el. Tovább játsza 7 másodperc, Baki Sanyi, és hátulról a piszkálnak. Virt Ádám volt a hiba elkövetője, de nem utolsó ember volt. Nem lett belőle sportszerűtlen hiba. Érkezik megint Osztielmi Adebayo, aki az első félidőben 3 perc alatt 3 személyi hibát szorgoskodott össze, és ez sajnos mindig benne van a színesbőrű játékos játékában, de reméljük, hogy most megembereli magát. És letelt az 5 másodperc bedobásra rendelkezésre álló idő, úgyhogy elvesztettük a labdát, ezáltal Ruttkai Péter vezetőedző időt is kér. 78-55-ös állásnál 1 perc 46-tal a harmadik lefújását megelőzően Bonyhád időkérés. Nagy nehezen visszaszállítkoznak a pályára a két csapat tagjai. A Bonyhád gárdájában és a Vásárhely gárdájában nem volt változás az iménti időkérést követően. Aztán egy nagyon szép 3 pontos Pavlovics részéről. Ő is most már 10 pontos. Megvan az egyik duplája. Somogyfoki lépett be labdáért, és a kezéből kipiszkálják, viszont Gébert és Osztielmi együttes erővel próbált labdát szerezni, de aztán sajnos elveszítették. 20 pont a különbség. Lépés hiba? Nem, oldalvonalra kisütött a támaszkodó lába Pavlovicsnak. Úgyhogy ismételten Bonyhád támadhat. 1 perc 4 másodperc a hátralévő játékidő. Baki Sanyi. Somogyfoki erőből megoldotta ezt. Bravo Szabolcs. 5 pontos. Hegedűs. Baki átviszi egy gyűrű alatt, és egy nagyon sima, szép fektetett zicserrel 13 pontnál jár. 82-58. És Adebayo a nagy harcban kifejeli a labdát, hozzáér a fejéhez a labda, úgyhogy ismételten a Vásárhely következhet. Érkezik vissza a csapatkapitány, Vas Peti. Cibere ezt is egy kicsit túl méretezte. 11 másodperc, akár egy szemét is lehetett volna fújni. Baki volt az elszenved, Hegedűs kezéből kimegy a labda, 3 másodperc, és 2,2 másodperc van vissza, és még Bonyhád egy bedobással próbálkozhat, hogy hát egy dobóhelyzetet majd ki tudna alakítani. Ki fogja kapni a labdát, és ki fogja azt elvállalni. Néznek Bakira, talán kézben van a labda, el kell dobni. Osztielmi dobja el a labdát, és sajnos pontatlan volt, de kényszerelt helyzetben volt a fiatal játékos. 82-58, innen térünk az utolsó pihenőre, a negyedik negyedet követően reméljük, hogy marad a különbség, és a Bonyhád együttesen túllép a Vásárhely csapatán. Metal World 2003, ahol az acél életre kell.
A fehérmedzes Bonyhádi gárda, ha minden igaz, akkor Baki közreműködésével hozza a játékba a labdát. Baki, lábáról kipasszolva a labda. Pavlovics. Hát 16-ossal sorjában Kelemen Balázs dobja a szebbnél szebb hármasokat. Ez a harmadik fiatal játékosnak. Baki. Baki Sanyi addig pörgött, forgott és rázta le magáról a védőt, míg betalálta az ellenfél gyűrűjébe. Elpöckölt labda Somogyfoki részéről, Somogyfoki, Baki viszont nem engedi már, hogy a labdát, amit megszerzett nagy nehezen, kivarázsolják a kezébe olyannyira, hogy megfogták a kezét, így egy személyhibával büntetett a Vásárhely csapata. Yiling, Somogyfoki, Adebayo, és ott a hármas, igen. Talafonat le kellett volna zárni, tovább is játszották. Adebayo repült, de már nem érte el Vas Petit. Vas Péter egy nagyon szép hármassal, ez a harmadik a részéről is. Yiling, válasz? Válasz bizony. Yiling Laci 15 pontos. 90-nél tart a Bonyhád csapata, úgyhogy a 100 egységet remélhetőleg eléri. Idő van rá, még 8 perc. Egy nagyon szép floater-szerű dobás Kelemen Balázs részéről, ő is 12 pontos. Szépen oszlanak a pontok, majdnem mindenki kivette a részét a pontgyártásból. Yiling. Baki nem tudta átvenni a labdát méghozzá azért, mert Pavlovics Vuk szabálytalankodott vele szemben. 14 másodpercnyi támadóidő a Bonyhád oldalán. Adebayo, Yiling Laci egész messziről. Ja, hogy ez így megy, akkor nincs is mit mondani. 18 pontnál. Egy nagyon szép dobás, komolyan mondom, hogy lehetett tanítani való Kelemen Balázs részéről. Őnek is a negyedik hármasa. Úgy látszik, a védekezéseket már feladták a csapatok, mindenki a támadással foglalkozik. Somogyfoki egyedül fejezi be. 95 a bonyhádi elért pontok száma, ezzel szemben 69-et szorgoskodott össze a vendégegyüttes. Durván 7,5 perc, úgyhogy én azt hiszem, hogy borítékolhatjuk, hogy a 100 dobott pontja meg lesz a Bonyhád gárdájának. Vas indítja útjára a labdát. Ő kapja vissza Kelementől. Pavlovics. Egy szép bejátszás center pozícióba, aztán úgy is marad. Halva sikerült ez a támadás Mócsai Milán részéről. És Kovács Balázs olyannyira harcolt, aki egyedül ott a lehetőséget, hogy egy számunkra kedvező bedobást harcolt ki ebből a támadásból. Yiling Laci enged el egy 3-as, de hát ez erőteljes fault volt. Tízes, Adebayo ismételt személyhibája. Immáron a negyedik. Ketten is rácsaptunk a labdára. Mivel tartott labda volt, a szabályok értelmében a
váltott labdabirtoklás révén a Vásárhely folytathatja játékkal a labdát. Baki húzta volna le a labdát, de hátulról ketten is oda piszkáltak a kezére. Baki nem reklamált, ő tudomásul vette. A játékvezetők is tudomásul vették, és ennek megfelelően ítélkeztek is. Ugye Bonyhád jöhetett a labdával. Baki dobócsát követően, de kár, hogy kipördül a kezéből. Már azt nézte, hogy ott van Osziemi, és hogy lehet oda varázsolni valahogy a kezébe a labdát. 6-18 a végéig, egy pillanatra, hogy most levőkött a Bonyhád gárdája a pontgyártást illetően. Megálltunk 95-nél, durván másfél percen szereztünk pontot. Kovács Balázs lép ki védekezéshez. Somogyfoki Szabi pörgött, forgott, és testi erejét kihasználva birtokolta a labdát, nem is volt más lehetőség, mint személyhibát kövessenek el szembe. Yiling, Adebayo, Kovács Balázs, de és mit fúj a játékvezető, sportszerűtlen hibát. A 16-os vagy 6-os de az egész alaplán, hogy Somogyfoki Szabi kapta ezt a sportszerűtlen hibát. Két dobás, majd labdabirtoklás a Vásárhelynek. Dobjuk már meg azt a fránya százat. És csere a vendég oldalon. Pavlovics, Le és Cibere érkezik pótlására. Cibere most kicsit kifújhatta magát. Szerintem egy picit a dobó teljesítője meglátszott, hogy elfáradt. Varga tovább. Jó védekezés most Osziemi részéről. Féltem, hogy ezt is személyével fogják büntetni. Cibere most már nem vállalja el olyan könnyen. Jó a védekezés Yiling részéről, nem enged, hogy fölemeljék a labdát. 3 másodperc, 2, el kell dobják. Eldobják, de nem is ér egy gyűrűt. Yiling a labdával. Somogyfoki teszi föl, és Yiling az, aki visszapöcköli. 97 a pontjaink száma. Yiling, aki először átlépte 20-at mindkét részről. Ő az egyetlen játékos. Jó a védekezés, ne fautoljunk. Vas. Osziemi harcol a labdáért. Nagyon szép. De kár érte. Picit hosszúra sikerült az indítás. Baki Sanyinak sajnos még esélye sem volt, hogy ezt begyűjtse és esetleg zicserrel fejezze le. Csere a másik oldalon ismételten érkezik Nagy Csaba. Méghozzá a nagyon jó teljesítményt nyújtó, főleg a második játékrészt figyelembe véve Kelemen Balázs helyére. Vas irányítja most a játékot a vendég oldalon. Ő érkezik vissza megint irányító posztra. Vas egy szép 3-as, de eredménytelen engedett el. Közepetszer Ferenc Maxi is a pályán, Fetszer. Adebayo dobása sajnos nem ér most. Gyűrű sem, hogy pontot.
érkezik vissza Gébert Zsolti. Lement Jiling és Kovács Balázs, érkezett Fetszer és Gébert. Fiatalítottunk a csapaton. Maki szerez egy nagyon szép lepattanót. Földharcban sokkal jobb volt. Gébi. Fetszer! És azt hittem, hogy bemegy. Somogyfoki Szabi próbálna feltenni a labdát, azonban, ha nézzük, 2 dobás lesz, az már biztos, és játékvezetőm jelezte, hogy kinek a neve mellé kerüljön a fault, de ennélkül most meg vagyunk. 97-70, most már nagyon szurkolunk ennek a 100 pontnak, és reméljük, hogy a 2 büntetővel közelebb kerülünk hozzá. Somogyfoki Szabi büntetőivel kerülhetünk közelebb a hőn állított 100-hoz. Ebből az elsőt eredményesen végre is hajtja. Majd a másodikkal a 9. pontján megszerezve 99-re módosítja a Bonyhádi pontok számát. Szibere. Varga. És Fetszer, Maxia szenvedő ő személyi hibáját csodálhattuk meg. Ez a harmadik csapat hibája Bonyhád gárdájának. Szibere, Vas kérné a labdát, aztán addig erőszakoskodik, végig sikerül is megkapja. Szibere egyéni betörése, vissza kellett húzni a labdát, mert ott magasott Somogyfoki keze, előtte Fetszer. Fetszer Maxi egyedül akarta megoldani és bedobni a 100. pontot, ezzel szemben az előmaradó Szibere Zoltán 18. pontjával 72-re módosítja a vendégek pontjainak számát. Adebayo, és ellopják a kezéből a labdát. Gébert azonban próbálja szépíteni a helyzetet, és csere lesz. Szávai Péter érkezik. És Adebayo kap egy cseppnyi pihenőt. 2:30 van. Gébert gyűjti be a lecsorgó labdát, Fetszer. Szávai bent center pozícióban, Szávai el is passzolja sajnos. Bocsánat, nem Szávai volt, hanem Juhász Gellért. Most teljes fiatal sorral, bonyhádi sorral a BKS csapat, egyedül Somogyfoki, aki ebből korral és a lakhelyet tekintve kilóg, és ennek megfelelően sorra szerzik a pontjaikat a vendégek, játékosai. Ebben nagyon nagy részt vállal Szibere Zoltán, aki most már másodikként 20 pont a neve mellett. Az egyik az Jiling. Visszalép egy 3-asra, az kijön, és Géber szerez labdát. 1:40. Fetszer. És el is elmegy ez a labda. 6 perc alatt nem tudtunk 5 pontot szerezni, aztán végül is odaérkezik nagyon szépen jó ütembe Vas Péter. Ő is 13 pontnál. Valahogy dobjunk már egy pontot. Somogyfoki. És Fetszer hagyja ki. Juhász Gellért volt a szenvedő, félő kapott egy személyhibát. Ez csapatunknak a 5. hibája, úgyhogy büntetők.
Rostás Gábor első pontjai a mérkőzés folyamán, megtoldva még egyel. Fetszer. És 2 dobás, ami azt jelenti, hogy Fetszer lehet az, aki megszerzi a 100. pontunkat, ha legalább az egyiket értékesíti. És itt a 100. És a fiatalok fölugranak, ünneplik a 100. pontunkat. És itt a második is, 101. Nagyon könnyelmen mondtam, hogy biztos vagyok a 100 pontban, de hát azért 6 perc, 30 másodperc kellett ahhoz, hogy ezt az utolsó 5 pontot begyűrjük a vendégek gyűrűjébe. Vas. És Gellért, méghozzá Juhász Gellért volt az újabb személyhiba elkövetője. Elég röviden engedte el Pavlovics, de ezzel is megszeri 11. pontját. A második azonban már kiperdül a gyűrűből. Géber szépen forog le. Juhász, Fetszer. Belebonyolult ebbe egy kicsit. Szávai dobása kicsit hosszúra sikeredik. 22 másodperc van vissza. Végül is a Bonyhád gárdája azt hiszem megérdemelten jutott tovább a következő körbe. Egy nagyon szép húzásra próbálták feltenni Vasnak a labdát. 9 másodperc, okosan megáll a Vásárhely is, és szerintem itt fognak lepörögni a percek, másodpercek. Korszerűen odaadják a játékvezetőnek a labdát. Megérdemelten a Bonyhád végeredményben 101-79-re biztosan hozta a hazai mérkőzést.